Országos rendezvényt szerveztek a Népih gyulladhanyai fajta kísérleti állomásán, amelynek fő témája a kukorica, a napraforgó és a cirok termesztése volt. Az esemény házigazdája Augusztinyi András szerint fontos lenne, hogy minél többen vegyenek részt ezeken a találkozókon. Ezeknek a dolgoknak az a célja, hogy a gazdáknak minél közelebb jussanak, minél több fajtát ismérnek meg, és az az igazság, hogy most azért ebben az évben érzem a gyulladhanyai bemutatókon, hogy azért egyre kevesebb gazda jön el sajnos, pedig ezek mindig azt mondták, hogy ők csak a szemüknek hisznek, és ezért egy évben 2500 látogató volt a különböző bemutatóknak, most sajnos ez kevesebb. Hát a mai napon igaz, hogy két iskolából jött egy olyan 15-20 diák, azzal együtt 125 fő van, aki hogy aláírta a jelenlétévet. Ez egy kicsit többre számítottam, de megmondom őszintén, hogy most a gazdáknak ez a jelenlegi állapotában ezt nagyon jónak értékelem, mert egyre kevesebben járnak sajnos bemutatókra, de nyilván az érthető, mivel elég rossz most a hangulat a gazdák körében. Rácz Imre, az Agrárgazdasági Kamara vármegyei elnöke szerint az öntözés önmagában már nem képes lépést tartani az éghajlatváltozás okozta kihívásokkal. Aprók a szemek, nem fejlődtek ki a csövek, és 45 mázsás kukoricákról is beszélünk hektáronként a megyébe. Még olyan területről is beszélhetünk, mit tudom, 7,5-8 tonnáról, ami kétszer meg is volt öntözve, úgyhogy szinte elhangzott itt is az előadásokban, hogy a vízzel nem tudjuk pótolni azt a 38 fokos melegnek a káros hatásait. Vázsonyi László a rendezvény egyik előadója szerint sokan tanácstalanok a gazdák között, hogy mit termesszenek az adott területen, sőt ma már az is legalább olyan fontos kérdés, hogy milyen technológiával történjen a termesztés. Nincs 10-15 év kísérletezés, itt 1-2 éven belül meg kell találni, hogy mi a következő időszaknak a technológiája, hogyan leszek flexibilisebb ehhez az egész változó klímához, mert nem tudhatjuk igazából, hogy nem arra kell fölkészülni, hogy nem, hogy 2 hónapig nem esik az eső, lehet, hogy 3 hónapig sem. Szóval, hogy nem ezt a most időjárás adta lehetőséget kell standardnek tekinteni, hanem azt kell kivetíteni, hogy még kevesebb nyári csapadék lesz, ez a hőösszeg még melegebbé teszi a talajt, még nagyobb lesz a kipárolgás, és nem csak a fajta választás, vagy a fajtáról áttérés egy másik fajtára lesz, a talajművelés, hogy zárom, takarom a talajt, hűtöm, leszedem-e róla a szalmát, csinálok-e nyári tarlóhántást, de szóval maga az, hogy mit termelek, de hogyan termelem, és minden egyes gondolatnak a vízről kell szólnia. Akitnek 1 forintja van annak, az 1 forint szabad forintját öntözésbe kell beletenni, a talajművelésbe, stb. Csak nem egy megyényi területen zajlik már bio, vagy más néven ökológiai gazdálkodás Magyarországon, amelynek elsődleges felvevő piaca Németország, mondta el Gál Benedek, aki előadásában a biotermesztés előnyeit mutatta be a közönségnek. Ez bizonyos helyeken már rutinszerű, de aki abba be akar lépni, az ráadásul most támogatással meg is tudja tenni, mert a területalapú támogatásokhoz kapcsolódóan 5 éves ciklusonként, általában 5 éves ciklusonként kapcsolódik bio támogatás, ami azt jelenti, hogy aki bio támogatásra adja a fejét, annak a extra költségeit, hogyha ezt jól csinálja, akkor lesznek neki azért extra költségei, azt a területalapú támogatás mellett finanszírozzák neki egy 5 éves cikluson át. Úgyhogy annyira a biotermesztés az egyik, hát hogy mondjam, biztonságos kitörési lehetőség, mert per pillanat aránylag el lehet mondani, hogy az időjárás és a gazdasági körülmények között a termelés kevésbé kiszámítható. A biotermelés a maga nehézségei mellett is ad egyfajta kiszámíthatóságot, egy anyagi biztonságot, aki ezt bevállalja és komolyan csinálja. Hozzátette, a biogazdálkodásban tilos a műtrágya és a hagyományos gyomírtó használata is, és aki ilyen gazdálkodásra adja a fejét, annak a jó minőségű termék érdekében el kell viselnie azt is, hogy a termés átlag akár 25%-kal is kevesebb lehet a megszokottnál.